egyszerű emberek között nevelkedett. Jogász lett egy olyan korban, amelyben már-már megrendült a bizalmunk a jog és a közélet tisztasága iránt. Ő visszaadta, visszaszerezte a devalválódott szavak, értékek becsületét. Nem kereste a népszerűséget, de megnyerte az egész nemzet bizalmát. Nagyon nagy megtiszteltetés, hogy ilyen sokan eljöttek erre a voltak éppen filmbemutatóra. Az én tisztem most az, hogy ezt a filmet egy kis köszöntővel bevezessem. Én ennek a Mádl jelenségnek, egyedülálló jelenségnek, én egyetlen egy eleméről, mozzanatáról szeretnék beszélni, hiszen beszéltünk már többször a tanárról, a tudósról, a miniszterről, az államférfiről, és egészen biztos vagyok abban, hogy még sokat fogunk erről beszélni. Ami a személyt illeti, egyetlen egy mondatban foglalnám, próbálnám összefoglalni ennek a személyiségnek a lényegét. Egy ember, aki szerette az embereket. Aki szerette és értette az embereket. Szerette az emberiséget, szerette a magyarságot. Aggódott értük, és tett is értük. Ő szolgálta a tudományt, szolgálta a tanítványait, szolgálta a közügyeket, szolgálta a közjót, szolgálta az országát, és szolgálta a nemzetét.